Sziasztok, én Peti vagyok, és ez itt az a Lage. Márciusban érkezik a legújabb X-Men film Logan címmel, és már Zsófival mindketten várjuk azt a filmet. Eléggé szeretjük az X-Men filmeket, és azért gondoltam, hogy végigjátszom az X-Men Origins Wolverine nevű játékot. A magyarítást Night Visionnek és csapatának lehet köszönni. Köszönjük szépen! Már játszottam ezzel a játékkal, és szerintem elég jó ez a játék. Aki mondjuk látott részeket a Deadpool végigjátszásomból, annak lehet ismerős lesz a játékmenet. Szerintem ahhoz a játékhoz hasonlít a legjobban, csak hát ez mondjuk korábban volt, annyi. Hát akkor vágjunk is bele rozsomák kalandjaiba. Ne is egy kadét harcos vagy rozsomák, hát én még nem vagyok eléggé rozsomák ahhoz, hogy úgy játszok, hogy megyek a kadéton a nem túl távoli jövőben. Sok-sok évvel korábban. Afrika. Reggel 6 óra. Hopp! Eltaláltak rendesen minket. Hó! Oh, és innen kapjuk meg az irányítást. Hú, zuhanunk lefelé. Hú! Azt a... kemény. Ki kell kelőrni a rakétákat. Hát ez menni fog szerintem. Nem lesz itt gond, igaz? Hú, de bele fogunk csapodni. X-Men kezdetek rozsomák. És ott van egy szegény áldozatunk, aki hát nem élte túl, mondjuk így, micsoda sebesüléseket szereztünk. Ott van a bordáink is. Na jó, akkor vegyük át az irányítást és nézzük le akkor az ellenfeleket. Oké. Nézzük, hát bal a gérgomb, jobb a gérgomb. Az irányításokon már állítottam néhány dolgot, ellenőrző pont elérve. Blokkolás a bal shift. Bizonyám! Hogy kiblokkoltuk és el is ütöttük. Jó. De még jön vissza, még egy ugrásért. Kivegyük. Jó. El is kaptuk. Kemény volt. Hallok még itt ellenfeleket. Kivegyük ezt. Jó. Lábának annyi. Azt a... eldobjuk. Bum! Ja, hát igen, rozsomák az ilyen kemény. Lefogó támadást nyomja fel, hogy megfogd az ellenfelet. Kemény. És akkor lehet haigálni az ellenfeleket. De ki kellene védeni. Arra eldobni. Oda le tudjuk dobni, nézzük meg. Leesett. Jó, akkor összeg volt. Szerintem. Ketté vágjuk itt az embereket. Hát igen, elég durva. Kivédjük a... hát a golyókat nem tudjuk kivédeni. Egyszerre kettét lemeltünk. Annyi mindenkinek, és hogy gyógyulunk, az szerintem elég lenyűgöző, hogy teljesen begyógyulunk. Kemény. Na, akkor mehetünk szépen, meg tudjuk. Hát itt van egy vízesés. A játékos ösztön nem azt mondja nektek, hogy a vízesés mögött lesz valami rejtek, hely, vagy dolog. Bizonyán Dick Cédül a leszakítása. Ez a játék gyűjteni valója. 500 tapasztalati pontot ért ez most nekem. Hát köszönjük szépen, akkor ez volt az első Dick Cédül. Tördöfés, új képesség. Mire gondolsz? Ja, kijelölés, igen. És tördöfés, ezt nevezik tördöfésnek, hogy így ráugortunk. Oké. Ja, e betűvel meg ki lehet jelölni az ellenfeleket. Oké. Ott egy kis maki, ott szaladt valami. Ja. Kemény bevezetés volt. Itt az ideje munkához lássunk. Oké, célpontváltás, az pedig a bal egérgom. Oké, na azt vagy azt, na, jobb az jobb. Oké, mehet akkor a jobb oldalira. Micsoda döntések vannak itt ebben a játékban, mi? Innen is ráugrunk, így, ne? Jó. Jó. Ezt ki kellett volna védeni, nem baj. És ahogy látom, itt szintlépés is lesz, jól emlékszem. Vigyázz. Jó. Hogy ráugoltunk? Ott volt szegény a földön. Na, és itt mögött is lesz valami? Nem, a mögött nincsen semmi. Mit látnak szemeim? Jaj, itt ez a platformozás is előjön ebbe a játékba. Ez pedig a farkas ösztön. Elvadult érzések, elnézés. Az érzékeket be kapcsoljuk, és érzem, hogy erre kell tovább menni. Ebbe van valami? Nem.
a dupla ugrás, a fizikát most is meghazudtoljuk, mint a legtöbb platformer játékban, de nem az a lényeg. A lényeg, hogy tudom, hogy ide kell felugolni. Jó, ez az, mutasd meg az izmaidat, de jól néz ki, kötélmászás megvan. Oké, okay, és akkor arra gondolja a játék, hogy tovább menj. Szerintem igen. Hopp, hopp, ide. Ide fel. Nem is kell ennek az elvadult érzések. Én tudom én magamtól, hogy merre kell menni. Oh. Oké, okay, hát oda el tudok ugolni. Hopp, hopp, hopp. Ez az. A leghátsót kapjuk el először. Jó, egyszerre kettő. Ellenőrző pont elérve. Oh, szintlépés! Elértem a második szintet. Nagyszerű. Ellenfelek megfogásához. Hát nincs is itt semmilyen ellenfél. Viszont ott van. Jól van, ugorjunk rá akkor a helikopterre. És mit fogunk itt csinálni? Vigyázzad! Nem, jó, nem lőtt le. Nyomd meg a space, vagy használd a mozgás. És én irányítom itt. Jó, támadás. Képzeljétek el magatokat, akik ott van benne, szegény, hogy ott betöröm. Na jó, ő már nem is tud képzelni semmit, meg senki. Az elég durva volt. Oda se nézzük a robbanáshoz, bum! Aztán. Ez a rozsamás elég durva volt. Nehéz rom, új képesség. Oké, okay, majd meglátjuk. Tartsd lent az E2-t. És akkor így, ja, ez lesz a nehéz rom. Így az ellenség felrepül majd. Oké. Okay. Most mi történik? Már csak a bajnok! Hát ez nem volt olyan bajnok. Jaj, de hogy nem bajnok! Jó, vigyázzat. Kivédem. What? Na jó, itt ezt ilyet nem lehet tenni és így ráugorni. Na, ez már lehet. Hú, és ott a földre terítve. De ne, így se győztük le. Meg lehet fogni? Meg. Oda eldobjuk, szevat. Jó, hova dobtam rá? Szegény. Hú, ti, hogy honnan kerültetek ide? Őt is rádobjuk, ott mehet, oda dobjuk valamire. Hú, kijött. És ha jönnek, akkor az olyan bajnokok. Na, úgy tűnik nem. Ó, én a levegőből rágoltam! Durva. Na, a földön marad, remélem, akit legyőztem, nem? Használd az F-et veszélyes környezetbe. Mire gondol a játék? Ja, mint az előbb is rádobtam egy olyan kiszögellésre, és akkor most is bizony, arra gondolt a játék. Az állati érzékeimmel megtaláltam a következő célpontot. Arra gondolsz, de én itt láttam csillogni egy dög cédulát, azt felvesszük. Jó van, oké. Okay. Aztán akkor hol üdvözölnek itt engem? Majd én szólok nekik, hogy köszönöm, de elég volt a vendégszeretetből ennyi. Ide mászunk fel. És akkor itt volt ez az a hely. Ja, de már kint várnak rám. Talán. Ellenőrző pont elérve. Ez a híd nekem veszélyes. Ott mennyien vannak. Sorban állnak nekem. Hát levágják, azok hogy kerültek oda? Na, itt a vége a hídnak. Akkor nekem pedig... Hát nem, valahogy ki kellene... Gyorsan menjünk a másik oldalra, nem? Hát... Gyorsan levágták a hídet, gyorsan ugrás. Hát nem tudunk felérni. Egymás után felülünk. ez a játék. Pillanat. Na, letűnél is onnan. Ez az én híd, amit csak én leszek. Ne kalimpálj, mert majd én majd megyek fölfelé. Jó, tessék, makaronit csináltam a lábából. Igen, Andris, ez neked szólt. Makaroni. Aztán mehetünk tovább a híden, mert az a lényeg, hogy felmászunk és nehogy leesünk. Ott pedig mindenki oda leesett. Jó van, akkor nézzük, ellenőrző pont elérve. Ott jön az ellenfél, aki ránk vár. Tudhatnák pedig, hogy úgy rájuk ugrok, hogy itt a vége. Az ott milyen kis maki, vagy mi van ott? Szia! Nem akartalak bántani. Mi ez a hang? Ez mi? King Kong is itt van, mi? Durva. Ezekben valami finomság? Itt nincsen olyan sok gyűjteni valami. Erre. Itt le kell ezt csúszni, mi az ennek kötélen, igaz? Ott van a nagy kapu. Oké. Az úzás. Új feladat, az úzás. Micsoda feladatunk van itt nekünk, nem? Oda rá tudok ugorni? Rá. Célpont nem tiszta. Egy koszos. túlugoltunk, azt hittem túlugrok. Jó van, akkor oda fölfelé. Az az ugrás olyan élvezetes. A Deadpoolban ez nem volt, de most már van ilyen. Kivédtem, és buf, hajítsuk el, buf.
Ja, még fel is robbantottuk őt. Várjunk, dobjuk csak oda az egyik ellenfelet, mondjuk oda, hogy felrobb... Na, jó, nem oda gondoltam. Semmi baj. Na, ezt sem oda gondoltam. Ne, nézd meg, ő lövöldöz itt rám. Ó, itt látok csillogni egy ellenfelet, ide jövök. Fel is veszem a dögcélület. Hé! Engedd meg, hogy felvegyem, jó? Most már ráugorhatok. Nem tiszta a célpont. Hát nem tiszta. Majd a levegőjébe. Kemény volt. Jó van, hopp, hopp, vigyázzat. Akkor ne legyen itt semmi gond. És akkor toll húz. Nehéz tárgyat. Akkor ragadjuk meg ezt a jeepet, tessék, egyedül lehet. Pedig a kézifékben van húzva, mégis tolja. Hú, azt a legkeményebb. Ha mi még felállunk, nem várjuk meg. Megyünk és úgy fogunk behatolni, mi? Jó. Hát ez a rurumák, ez nagyon kemény. Akkor itt a vége. Ez aztán belépő volt, mi? Hú, mi történt? Na, merre ugorjunk? Először föl kellene ugorni. Mindenkire egymás után. A dügömbök. Na, most azt olvasnám, de nem nagyon tudok egyszerre két helyre figyelni. Elértem a harmadik szintet, szintlépést. Na, hol? Ott vannak a távolba. Oda föl. Ez az jó. Igen, hogy ne lövöldözzenek rá. Az úgy segíteni fog. Új képesség, karompörgés, mi folyik itt? Nagyon megy most itt az elején még, de majd a végén, ki tudja, hogy lesz. Hol van még, aki lövöldöz? Te vagy még? Oké, tartsd rajta az erret. Ah, látom ott egy képesség a jobb oldalt, azt majd olyankor kell használni, ha elég dühön van. Ja, az pedig már szerintem elég van, az a narancssárga, a sárgás színű szint, ami ott van a életem alatt. Wow, oké. Itt van egy ilyen macsot a bajnok, megbajnokoljuk ott a végyó, és elhajítjuk vége neki. Nem, mi mindig nincs vége. Nézzük akkor egy ilyen csapás, kicsúszik ott a lóla, majd akkor fogjuk meg és így csapdosszuk szét. Azaz, elnézőpont elérve. Hú, jó, aha, arra kell tovább menni, értettem. Na gyerünk, üdvözöljük őket, egyik, a másik. Hú, kész is van, ennyi volt. Hú, az angott micsoda, arra kell lesz mászni, nem tévedek, aha, igen. Na jó, de előtte még. Próbáljuk ki ezt a karompörgést. Na, szerintem még nem fontos ilyen kis ellenfelekre, majd a nagy bosszra. Hé. Rá akartam ugorni a levegőbe. Le is győztük. No, nem győztük. Visszafordulok és az már legyőzés volt. Itt fel tudunk mászni akkor. Oké. Most pedig. Most merre gondolja a játék, hogy menjek. Ott vannak négyen, azokra rá lehet dobni. Itt is van egy alattunk. Meg milyen fal van itt? Akkor erre gyorsan elbújok, nem? Ó, ez itt nincs, hogy a lost utalás, vagy mit akar ez a játék? Jó, oké. Gyerünk, üssük le itt ezeket. Ott látok egy dögcédulát, gyorsan felvesszük. Így, né. Erről van szó. Hello. Megengedett, hogy összeszedjem a dögcédulákat? Szerbusz. Akkor ez volt egy kis rejtek, meg egy kis easter egg. És akkor most pedig megyünk, oda felugrok, hopp. Bum. Szegénynek a hangja. Ilyen hangja volt. De hát, az igen. És sajnálom kicsit, mert nézzük, itt van valaki, megint egy dögcédula, jó, aztán akkor megyünk, hát ezek nem tanulnak belőle mi, hát pedig eléggé kemény ez, így megfogjuk, csúl, aztán, nem már, csak egyszer csak egy bum, kiugrik a fák közül, hát kicsit megijednék, az ott megint olyan betörhető, most arra kell tovább menni, vagy? Arra. Nézzük meg, akkor erre kell tovább haladni. Ez itt mit rejt? Húha! Egy gyűjteni való. Aztán ez milyen gyűjteni való. Ez bizony egy klasszikus rozsomák. Egy klasszikus rozsomák akciófigurát megtaláltál a kettőből. Egy fordítási hiba. Semmi baj. Találd meg mind, hogy bónusz küldetést kap. Okidoki. Értettem. Akkor ez volt egy gyűjteni való. Rendben van. Oké, mehetünk tovább. Akkor megvan az első akciófiguránk. Na de a további ellenfelek merre lesznek? Pedig szerintem csak erre lehet haladni. Jó, ide akkor felugrunk. Ott van valaki! Ő még nem hallott semmi lövöldözés, semmit. Oda felmászunk, vagy ide betörünk? Nézzük meg, ide betörünk, akkor itt van-e valami? Ja, aha, erre kell ezt menni. Jó. Itt pedig oda mögére pózunk, új szegény. De ő nincs készültségbe, vagy valami? Ott ül, a fegyom megvan. Ó! Hoppá! Ők már észrevették. Ne. Gyorsan nyomkodd az F-et. Oké, nyomkodom az F-et. Rájuk borítom az egész épületet. Ha! Ő életbe maradt. Mikohai!
Életben maradtam, mi? Szegény. És azt hitte, hogy szerencsés maradtál, mi? Hú, ott mi van? Ó, füles. Oké, okay. Még mindig életben van. Miért nem vagyok meglepve? Nincs jele a többi csapattagoknak. Tesómmal kell találkozni Viktorra. C4-et visz magával. Nagy testvér, új feladat. Hú, oké. Okay. Akkor ez az új feladat, hogy találkozunk Viktorra. De azt merre kell ezt megtenni? Hú. Arra kell tovább menni, de itt van valami, amit használhatok. Kerék elforgatása. Gyorsan kell nyomkodni az F-et. Értettem. Jó. Az itt meg fog állni, igaz? Jó. Gyorsan nyom kétszer. Ó, oh, most szórakozol? Na jó, van, akkor ezt még egyszer csináljuk meg. Hát de jókor szól a játék, hát ezt már mondhatta volna hamarabban is, hogy ilyet tudok csinálni. Na gyerünk, gyerünk, hop, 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 hop. Gyerünk, gyorsan nyomkodom. Oké, okay, sikerült bejutni ide. Hú, és meg is jött. Felmente is ereg, mi? Vagy nem. Jó. Majd kiment meg itt kit az a kérdés, mi? Wow, éppen kivédtem. Sokan vannak itt, vigyázzat! Ó, oh, kivédtem a csapását! Jó, ez az, ez jó volt. Pedig ő egy macsait a bajnok volt. Jó, meg vagy. Te is. Meg vagy, gyerünk a földön! Győzzük le! Fú, szegény, még ott szinte könyörgött. Azért, hogy ne csináljam azt a nagy durva felugrást. Oh, de nem lehet. Mi történik? Néha. Úgy érzem, hogy nem is, hogy ez, hát mondjuk így, hogy ez nagyon erős ez a macsait a bajnok, de sikerült legyőzni. Nézzük, ott van két, mondjuk csak ott van egy kötél, itt pedig két szobor, ez mit jelent? Ja, erre is csak rá lehet lökni. Ja igen, ott egy kiszögellés, amire rá lehet lökni az ellenfeleket, az most nem fontos nekem. Viszont az fontosabb, hogy ide felmásszak, na merre kell itt menni? Ez arra, mint szabad lenne az út, de ott van egy dög cédula. Azt összegyűjtöm gyorsan. Oké, okay, megvan 500 tapasztalati pontot jelentett ez nekem, de a játék szerint erre kell tovább haladni. Így, mi? Akkor ezzel meg vagyunk, és hú, merre haladunk itt tovább? Ide le kell lesni, igaz? Itt nincsen semmi olyasmi, amit lehetne gyűjteni. Ja, de ott van egy elnőzőpont elérve, itt van még egy dög cédula, nagyszerű. És akkor ez pedig egy újabb szintet jelentett nekem, ahogy látom, ez már a negyedik szint. Na jól van, végezzünk ezekkel az ellenfelekkel is, gyorsan. Még erre ráugrok és piff-paff, készen is vagyunk. Végzetes karmok új képesség. Most kaptunk elég képességet. Na várjunk, ho-ho, kombináld az, ja, egyes, egyes, kettest. Jó, az bal gomb, jobb gomb. Az lesz a jó, bal, bal, jobb. Hú, ez tényleg végzetes karom. Ha valaki abba belekerül, akkor annak vége van. Nézzük, merre haladjunk itt tovább. Itt szerintem akkor itt kell lesz felmászni. Ennyi a helyzet. Jó van. Ha itt felmászok, de hova kell lesz? Ja, arra. Ott látom, ott van, várnak rám. Ketten is. Szegélyük, milyen hangja volt. De azért várnak rám, mi? Persze. Hopp. Majd vagy. Ismételt támadást, nyomj F-et. Jó, és tényleg sikerült. Akkor még el tudom úgy hajítani. De kemény. Nézzük, hajítsuk el ezt is. F. Bum. Majdnem ráment a fákjára. Oké, okay. Ez menő volt. És akkor már tudok ilyen ugrásokat is. Nézzük. Ide valakit rá lehetne szúrni. Most látom is, hogy ki az, akit mondjuk így rá tudnék hajítani. Hogyha jól célzok. És tényleg. Csak hát mondjuk nem erre, de arra sikerült úgy rádobni. Ez is sikerült arra. Nem, semmi. Nincsen semmi. Oké. Okay. Ennyi van. Opa, ott van egy gyűjteni való dög cédula. Felvesszük. Jó van. Újabb 500 tapasztalati pont. És akkor oda lent láttam valakit. Láttam bizony. Nem is egy valakit, hanem kettőt. Jó van. Nézzük. Szegény, micsoda hörgésem van. Oh, sajnálom. De azért ez elég kemény játék. Hát romákkal ilyen az élet. Nézzük, merre. Ez most... Ez is egy gyűjteni való. Ja nem? A szipelés. Ezt valahova nekem akkor el kell helyezni. Ha nem tévedek. Vagy pedig most le kellene dobni, nem? Hát ledobják, hogy leveszik előlem. Magamtól ledobom. Oké. Okay. Jó, most már nem kötekednek velem, igaz?
gyorsan hozzuk. Bírom már, hogy akkorákat tudok ugorni, hogy átugrok mindenet, de ezt alig bírom cipelni. Ja, ez nem ide? Ja, jó. Ez ide kell. Jó. Ezzel meg nem tudok nagyon gyorsan mozogni. Gyorsan nyomkodjuk az F-t, és utána meg gondolom gyorsan nyomkodjuk a W-t, hogy át tudjak érni, nem igaz? Úgyhogy hát úgy szokott lenni, hogy... Aha. Jó van. Hú. Milyen hely ez? Wow! Leviatán! Ez az, volt az a nagy King Kong, aki ott üvöltözött nekem. Na nézzük ezt, hogy... Hát így ráugrunk, nem? Nem ugrunk rá. Oké, értettem. Akkor valahogy máshogy kell ezt legyőzni. Na, ezt még nem vagyok. Át újjára? Ó, ez az! Jó. Így már jobb, ha szemből megyek rá, az nem segít. Hogy leugor. Oké. Az nem jó, hogyha levesz onnan. Meg az sem jó, hogyha szemből vagyok neki. Nézzük, gyerünk, akkor próbáljunk így ugorni. Ez az. Jó. Kitértem előle. És most pedig ráugrok. Jó. Gyerünk. És akkor most pedig nyomkodjuk. És leszedjük a fejét, vagy hol karmolászunk? Wow, vigyázzat, el ne kapjon. Nézzük, megint rám szaladsz. Rám ugrasz. Gondolom az lesz, nem? Ha? Kitérés sikerült, ugye? Hát ez még a játék ki is írja, sikerült, és közben melyik sem sikerült. Nem baj, hát ott volt valami oszlop, és azért nem sikerült sajnos. Ó, jól leugrok most már. Félig, mintha legyőztem volna, úgy tűnik az élet erejéből. Hú, de most mi történt vele? Oda ráugrok, jó, valahogy játék szólt. Na, úgy olyan volt, mint szólt volna, hogy úgy megvilágosodott ott. Vigyázzat, még egyszer ráugrunk. Hú, ez az! Jó, most már gyorsabban rá lehet ugorni, már legyengítettük annyira, hogy nem olyan gyors. Visszaugrunk meg itt. Na, gyerünk gyorsan. Ez az. De most már azzal foglalkozik, hogy azzal a kővel a kezében engem támadjon. Ha, muszáj leugorni, amikor... Akkor le kell ugornom, amikor mindig... Ó, mi folyik itt? Ó, ki akarja tépni? Ki... És ki is fogja be? De csúnya, milyen dög ez amúgy, milyen szörnyetek. Hát igen, akkor ezt legyőztük. Ja, itt vagyok a rendezvú pontnál, de nincs itt creep rate. Menjek a folyóhoz. Oké, folyami zúgok. Ja, itt. Ott kell ezt fölmászni. Ja, és ott van valami, amit segíthet nekem. Jó, mert az előbb közben látható volt, hogy segít nekünk, az az oszlop. Vagy hát ilyen kis szobor. Ezt is, hogyha akkor... Hopp, erre, ez nem segít nekem semmit. De ezt, hogyha kihúzzuk, akkor szerintem segíteni fog nekem abba, hogy oda én felmásszak. Oké. De akkor az a másik. Az milyen célt szolgál? Jaj, ott van, látom mögötte. Mögötte ott van egy olyan dög cédulás. Hol ezzel így nem tudok majd bemászni. Akkor a... Ja, akkor inkább befelé kell oda betolni, igaz? Jó. Értettem, akkor ezt teljesen oda betoljuk, így. És akkor el lehet venni ezt a dög cédulát itt. Rendben van. És akkor mehetünk ott fölfelé, most már tényleg más, hát nem hiszem, hogy van. Ezt kellett ezt a kis szobrot ide kihúzni, és akkor itt pedig, aha, így van, bele tudok ide kapaszkodni, felmászni, meg ide oldalra, és akkor itt lehuppanni, igaz? Jó. Akkor, ó, várjunk most akkor, ha arra vagy erre jöjjek. Erre kell, vagy arra kell menni. Hát a kék szaglásom arra mutat, de ahogy látom, inkább erre kellene jönni, hogyha szeretitek a gyűjteni valókat. De én szeretem a gyűjteni valókat, úgyhogy, ja, azt meg is tettem. Nézzük, mert oda átugorunk, átugrunk inkább, és oda elhajítjuk. Jó, kész vagy. Ezt is. Ó, majd nem erre. Jaj, arra oda le kell menni. Tudtam, én ezt elsőre is ide akartam jönni. Wow, és tényleg. Jól mondták rádióban, hogy C4-et töltve van. Oké, és felrobbantottuk ott azt a helyet. Ja, de jó. Tényleg a dzsungelen keresztül lejöttünk ide. Itt van egy bajnok. Gyerünk, hajítsuk be! Lehűsöl. Ho! Le is. Fejlettek a támadó reflexeit, macsét egy. Legyőztük. Ó, arra kell ezt nekem menni. Oda rá kell ugorni, ne csináld, hogy rá tudok ugorni! Ne csináld, de csináljam! De ott mennek a hajó, oké, meg úgy ráugrok, hát menj volt. Na sziasztok, én is jövök veletek. és még mindig itt vagyunk, de gyerünk! Szedjük le őket, oké, átugrunk a másikra, ja, milyen epikus. Vezessél nyugodtan, semmi gond nincs, nehogy megállj! Gyerünk, mehetünk előre, ez nagyon kemény szerintem. Hajóról hajóra ugrálni.
Szerintem ez az egyik legjobb képesség, hogy így juhú, rátettük a gépfegyvére is minket. Szétlőnek, vagyis hát rozsomák, hogy csak nagyon beleélem magam. azt a... Jó! Hát igen, elég kemény játék ez. Ó, és most pedig mi veszük a gépágyút a kezünkbe. Megér célzás, az erre a tüzeléshez nagyon tüzeljük, akkor... Oké, itt mindenkit felrobbantunk. Á, de az izgalmasabb volt, amikor hajóról hajóra kellett ugrálni. Azt hiszem, sokkal jobb volt. Ez az ugrás képesség, ez nagyon tetszik, szerintem elég király. Oké, és... Na, legyőztünk mindenkit. Wow, vigyázzat! Hát nekünk meg se kottyan, igaz? Mi történt? Most tényleg, mintha kicsit megsérültünk volna. Mire vártok? Hoppa! Ott van Viktor. Besegít nekünk. Azt a Viktornak a módszerei elég durvák azért. Mondjuk nem mint hogyha a rozsomákai kevésbé lennének durvák, de azért mégis, nem? Azt a... Na, akkor találkoztunk. Nem kellett volna segítened. You. Yeah, the killing part. Day's gonna come, little brother. I won't always be there. Én nem leszek ott neked mindig, hogy segítsek. Same as me. You just don't know it yet.